Ariston Wellis kéttartályos készülékeknek a hőmérséklet érzékelőiről már többször esett szó, de konkrétan róluk nem volt még videó. Ariston Wellis és Wellis Evo. A Wellis az a VLS 5080-100 felirattal készülék oldalán készült. Ők benne vannak ezek. Ennek egyébként a Wellisnek volt prémium, meg inox változata is, de ilyen szempontból lényegtelen. Tehát ami VLS és utána a szám van, ő a régi. Ezek a hőmérséklet érzékelők. Kétféle csatlakozóval készültek. Az első időben két ilyen nyáklap volt, aztán utána, miután voltak problémák vele, ezért az egyiket zsugorcsővel bevonták, és akkor ez lett a modernebb változat. Ugye itt ennek a kettőnek a csatlakozása az ugyanolyan, de ebből csak egy volt a készülékben, és a másik tartályban volt ez. Minden ilyen Wellisben két NTC van. Van egy vastagabb, meg egy vékonyabb. A vastagabb kerül a meleg oldalra, a vékonyabb a hideg oldalra. Itt ezen látszik némi égésnyom. Ez azért van, mert amikor a fűtőszálat elkezdi ellepni a vízkő, ezen a szakaszon itt viszi át legjobban a hőt, és melegíti túl ezt a történetet. Magán a hőmérséklet érzékelőn itt van két kis bütyök, ez mindegyikre igaz, legyen szó a sima nyáklapról, vagy akár a végig zsugorcsövesről. Tehát ezeken a pontokon egy-egy termisztor található. A termisztor az egy olyan alkatrész, ami a hőmérséklet hatására változtatja az ellenállását. Jó, ezek voltak a régiek. A következő készülékek a Wellis Evo-k. Ezek már ugyanilyen elven működő hőmérséklet érzékelőkkel működtek, másmilyen csatlakozóval, a két csatlakozó nagyon hasonlít egymásra. Ugyanúgy termisztorok vannak rajta, és ennyi. És most megjöttek ezekből a legújabb generációs alkatrészek. Amiknek csak a vége, az utolsó 10-12 centi, tulajdonképpen ez, ami maga a nyáklap rajta az alkatrészekkel, vagy rajta a termisztorokkal. Mondtak egy pirosat is. A gyár szempontjából valószínűleg egyszerű volt előállítani ezeket a kis darabokat, és utána a vezetéket zsugorcsövezni. Nekünk felhasználóknak, szerelőknek, felhasználóként valószínűleg teljesen mindegy, szerelőként azért nem mindegy. Mégpedig azért nem, mert nagyon sokszor volt, hogy ezeket nagyon közel helyezték el a falhoz, ezeket a készülékeket, nem tartva be a szerelési utasításokat, illetve a kábel rövidsége miatt nem feltétlenül volt egyszerű kihúzni a tartályból, amit azért az erőltetés hatására ki lehetett szedni, mert hiszen azért ezek hajlanak, viszont azért néha sikerült, főleg a rutintalanoknak vagy otthonjavítóknak a végén megszakítaniuk a vezetéket, és ezzel saját maguknak problémát generálni. Na, ezt most kiküszöbölték ezzel. Mégpedig azért is nagyon jó ez az új megoldás, azon túl, hogy ugye nyilván itt meghajlik, tehát nem egy ugyanolyan hosszúságú dologról van szó, mégis megvan a kellő merevsége, hogy a helyére lehessen tolni. Különböző színű a zsugorcső, így sokkal egyszerűbb a megkülönböztetés, nyilvánvalóan a piros színű a meleg oldalra megy, és a fekete színű kizárásos alapon marad a hideg oldalra. Ugye itt a két csatlakozó már a Wellis Evo-nál nem egyforma, tehát itt különböző méretűek a csatlakozók. Aki a panelen elhelyezett csatlakozások alapján akarta bedugni őket, az sokszor megviccelte saját magát, mert keresztezik egymást, amikor a helyükre mennek. Tehát valahogy így van a két zsinór, nem így egymás mellett, ahogy logikus lenne, de nem az alapján kellett őket megkülönböztetni, hanem onnan, hogy a vastagabb megy a meleg oldalba, a vékonyabb a hideg oldalra. Mérjünk egyet rajtuk, hogy is néz ez ki a gyakorlatban. Félreteszem a régi pálcákat, ha már mérjünk, akkor mérjünk az újon. Nincs különbség, hogy most melyiket mérjük. Ami fontos, a piros színű az a közös oldala ezeknek mindig. Úgyhogy a piros és a sárga láb között mérek. Illetve ha fölülről ránézünk, akkor is látjuk őket, és a mérésünk az pedig úgy néz ki. Ellenállást mérünk, és akkor az egyiket rádugtam a piros színűre, a másikat mellette
hozzáérintem a sárgához. Amikor ez az érték megvan, akkor megmérem a piros és a barna közötti értéket is. Gondolkodik a műszer, remélem látszik, ha nem, akkor mondom 8,48 kiloohm piros és a barna láb között, 8,54, pár tized a különbség, ez elfogadható. Nyilvánvalóan jó alkatrészekről beszélünk, hiszen most szedtem ki őket a dobozból. Nézzünk egy másikat. Itt is a piros és a barna között mérjük, 8,59, 8,56. Ezek a 8,5 kilóm körüli értékek, ezek ilyen 28 fokos hőmérsékletet engednek feltételezni, ami helytálló is, hiszen elég meleg van. Van itt egy darab MTC-nk, amit egy mosnyival jelöltünk, vagy jelöltem. Ezen is mérek egy értéket, azt mondja, ez egy kicsit félrecsúszott. Piros és a sárga láb között 2,93, és onnan megyünk egyelőre fölfele. Piros és barna. Hát ez 8,9 környéke, 9, tehát hogy azt mondhatnánk, hogy egész jó, de ez itt most megaohmos mérés határ. Mint a 3-as fölött itt látszik. Ezt egy félmasnyival jelöltük, ez azt jelenti, hogy ez rossz, ezt csak azért hoztam, hogy tudjunk egy rossz értéket is produkálni. Ezeket az alkatrészeket nem kell semmilyen módon rögzíteni, a tetején lévő kis műanyag elegendő ahhoz, hogy amikor betoljuk a tokcsőbe, akkor az ott megakadjon és ne hagyja kicsúszni. Amikor ezek az NTC-k meghibásodnak, a készülékek hibajelzés keretében ki tudják írni, hogy simán túlmelegedésről van szó, vagy esetleg maga az alkatrész hibás, nyitott vagy zárlatosnak ítéli meg a készülék, és akkor azt hibajelzésként dobja nekünk. Méréseknél előforduló hiba még, hogy nem a megfelelő lábakat mérjük. Ráteszem a pirosra, mellé mérek a sárgára. Kicsit igazítunk. Tehát piros és sárga, 8,58. Piros és barna, 8,48. De ha a barnát és a sárgát együtt mérem, akkor kapok egy 17,6-ot, ami egy megtévesztő eredmény lehet, de csak azért, mert rosszat mérek. Tehát tulajdonképpen ezzel ellenőrizhetem azt, hogy mind a két termisztor működik, de az értéke az csalóka lehet. Így egyesével megmérve össze tudom hasonlítani, hogy ezek passzolnak egymáshoz. Ha ezek az értékek kilóomokkal térnek el egymástól, akkor ott hibás alkatrészről beszélünk, és cserélni kell az alkatrészt.